Itt vagyunk Kárpátalján, Ukrajnában. A második Rákóczi Ferenc kárpátaljai magyar főiskolán fogják bemutatni a Balcsillag című filmet. Reméljük, hogy sokan eljönnek és megnézik. A főiskola hallgatói, oktatói. Várjuk a velük való találkozást. Tehát jelenleg a második Rákóczi Ferenc kárpátaljai magyar főiskolán vagyunk, Beregszázban, ahol szeretném önöknek bemutatni az egyik ilyen óvóhely részünket, amely 60 fő befogadására képes. Tehát itt egy informatíva termet láthatnak, amely kellőképpen be van szerelve, de más termek is nagyon jól fel vannak szerelve, mint például székekkel, hálózsákokkal, matracokkal, ivóvízzel és egyéb más száraz termékekkel, amely ugye a háború következményeképpen kellett, hogy kialakítsunk. Én még soha nem voltam Kárpátalján, és a film úgy kerül ide, hogy az egyik szereplője itt született Kárpátalján, a Szentó-Györgyi, és ő dolgozik a főiskolán, és neki köszönhető, hogy elhozhatjuk ide a filmet. Gondolom, hogy a Balcsillagot igenis érdemes volt elhozni Kárpátaljára, nem csak azért, mert van egyfajta ukrán kárpátaljai arinás szála, hanem mert tulajdonképpen a jelenünkben játszódik, és akár mi is lehetnénk, vagy akár én is lehetnék Máté, hiszen annyira nem nagy a korkülönbség közöttünk, sem pedig az itt tanuló diákok között sem. És Máténak a felnővés története az a felnővés történet, ami tényleg a miénk is lehetne, és amiből, ha nincs is vírus itt, jelenleg pont ez, akkor is tudunk belőle tanulni. Meg tudjuk tanulni azt, hogy hogyan tiszteljük a szüleinket, a szüleink akkor is a szüleink, hogyha nem is jó a magaviseletük, vagy a magunk az egymással való kapcsolatunk, hiszen látható, hogy Máté megfordul és odaadja a konzervet az édesapjának. Jártam valamikor a 80-as években már Kárpátalján, de beljebb, tehát Kijevben voltunk. Itt Beregszászon még nem, tehát nekem teljesen új a város, és nagyon örültem neki, hogy nagyon sokan voltak, és azt éreztem végig a filmvetítése alatt, hogy veszik a filmet, és hihetetlen ez a vendégszeretet, amiben részünk volt ma délután, és hát nagyon szép nyilván a főiskola is, amit volt szerencsénk megnézni. Most Lakhegyen vagyunk, a Györgyék itt élnek, György és az édesanyja. Ez egy kisebb falu Kárpátalja szélén, és idefele jövett két olyan ellenőrző ponton is áthaladtunk, ahol fiatal ukrán katonák állítják meg az autókat, és ellenőrzik a utasokat. Nyilván fel vannak fegyverezve, elkérték a útlevelünket, megnézték, hogy kik vagyunk, hova tartunk, úgyhogy ez is egy olyan tapasztalat volt, amit korábban nem éltünk át, tehát ez is mutatja, ugye, hogy itt háború van.